Ez a tábor több, mint bármelyik tábor, vagy akár gyerektábor, ugyanis nem csak élményt adunk át, hanem a minőségi ifjúságnevelésre törekszünk. Eleve korlátozott létszámban, tehát nem az olyan hatalmas dömping, akár egy gyermek megőrző, vagy egy ifjúság megőrző, hanem itt a valódi élményeken túl a harcos tradícióval ismertetjük meg a fiatalokat. Olyan típusú embereket szeretnénk itt látni, mint amilyenek mi vagyunk egyébként. Komolyra fordítva a szót, nyilván azért nagyon sok munkát kell elvégeznünk, hogy az az idealizált típus, akit mi úgy gondolunk, hogy a nemzeti oldalon tud érvényesülni, és ami ennek kell lenni egy nemzeti, hazafias, kemény, harcos fiatalnak ma Magyarországon, és a többség nem ilyen, tehát mindenki nyugodjon meg, a többség sajnos nem ilyen, és ezek a fiatalok, akik itt vannak, még akkor is a krémje a magyar fiataloknak, hogyha még nem kapták meg azt a tudást, amit itt meg lehet szerezni, és amikor meg több éven keresztül ide járnak, akkor biztos, hogy Magyarországon a legjobb harcosi mentalitást el fogják sajátítani, és fel fogják magukra szedni a nemzeti oldalon belül is. Mert most legyünk ennyire szerintelenek, szerintem a nemzeti oldalon is a legjobb tábor ez. Ahogy olvastam, ez egy túlélő tábor, és egybefoglalva a hagyományőrzéssel, nagyon tetszett, mert igazából megkaptam, amit vártam. Valódi, tradicionális szellemiséggel foglalkozó előadásokat váltottak azok a gyakorlati foglalkozások, ami szerintünk egy egészséges férfi vagy női szerephez elengedhetetlen, illetve próbáltuk átadni azt a tapasztalatot, amit mi megéltünk, akár a szellemiség kapcsán, hogy ezt hogyan építettük már be az életvitelünkbe, akár a ismeretek kapcsán, mert mondjuk, amikor egy harcászati foglalkozást tartunk, akkor ott már mondjuk a farkasok keretében már van egy 10 éves múltunk, hogyan kell oktatni fiatalokat, akár bármilyen modern harcászatra. A szülőknek egyébként picit kell is félteni a gyerekekkel, most ezeket az ifiket, mert 14-18 évesekről van szó. Folytás! Tényleg nagyon jó volt. Mikor az éjszakai viasztások tetszettek a legjobban, mivel felébesztettek minket, akkor ilyen adrenalin serkentést kaptunk, úgymond. És nagyon jól esett a futás igazából. Éppen csuktuk le a szemünket, halljuk, hogy a petárda durran, mellettem a társa megszól, na, már szerda van. Így. Utána egy futás, fekvőtámasz, erőnlét, nem volt kellemes, de kell egy ilyen. Egy picit azért kell félteni, mert tényleg vannak olyan dolgok, amitől mondjuk egy átlag anyuka megijed, de ez egészséges. Tehát féltse, mi vigyázunk rá, egy-két karc lesz rajta, amikor hazamegy, ez sem mondjuk, hogy nem lesz, lesz rajta, lesz egy kis izomhúzódása, fáradt lesz. Tüntetés szimuláció. Sokkal durvább volt, mint amire én gondoltam, de egy-egyben jobb is. És hát azért megtapasztaltuk azt is, hogy milyen azért, hogyha egy gumibotütés, vagy egy gázspré, könygáz, ilyen dolgot is megtapasztaltuk, és ez egy nagyon pozitív dolog szerintem, és nagyon jól éreztem magam. Igen. Ez Rínyi kirohanását lejátszottuk modernben. Zseniális, nagyon jó volt. Ki lesz fizikailag, szellemileg, lelkileg fáradva, tény, majd alszik otthon 4 napig, de nem lesz semmi baja ezen kívül. Hát az éjszakai kocsma királya, az nagyon jó volt, nagyon elvesztük mindannyian, hogy éjszaka felriasztottak minket, és a bajtársaimmal erőpróbált feladatokat kellett végrehajtanunk. Hát a karomat nem tudom, hogy megszabad-e mutatom a kamerába, hogy hogy néz ki, már lassan egy hete, de úgy gondolom, hogy nem csak ezt viszem haza a táborból, hanem nagyon sok minden szellemi, illetve fizikai kiegészítőt, ami meghatározza a jövőt. Viszont igazából attól kell félteni, amitől kell félteni a modern világtól, attól viszont mi megvédjük. Pont. Életem legjobb tábora volt. Sose voltam még ilyen jó táborban. Jövőre is fogok jönni. És már is lehet, hogy kinézel, és ugye akkor biztos nem fogják bántani a családomat. De itt nem csak a kalandok, meg a programok a lényeg, tehát ez a tábor úgy van felépítve, hogy van sok olyan program, ami nem feltétlenül különbözik más táborokétól,
csak lehet, hogy intenzívebb esetleg, de még azt sem mondom, hogy különbözik sokban. Amivel különböz a tábor, vagy sokkal több munka van beletéve, az átkötő részei. Tehát, hogy közben hogy foglalkozunk velük, közben mik hangzanak el, közben mik az elvárások, milyen példákat adunk át közben, egész napot vagyunk, velünk alszunk, velük szenvedünk, velük földharcozunk, velük vannak a szituációs gyakorlatok. Az előadások nem csak előadások, hanem kérdezhetnek, beszélgetések vannak, aki nem érti, utána magánba is oda jöhet feltenni a kérdéseit, és nem az átlag, már szerintem néha unalmas, nemzetieskedő szlengek vannak, meg sablonok. Egyébként nagyon sokan ezt a hibát elkövetik, hanem szerintem azokra a dolgokra fektetjük a hangsúlyt, amikre szerintünk szükség van. Beszélgetések meg az előadások nagyon érdekesek voltak, mert nem hallottam ezekről semmit, és mivel meg tudtam érteni, ezért új dolgokat tanulhattam, ami nagyon jó volt. Ebben lettem motiváltabb, hogy kevesebbet játszok a telefonon, gépen, számítógépen. Komfortzónánkból kilépjünk. Inkább olvasással töltöm az időt, vagy edzéssel. Motivációt adott arra, hogy mi magunk is szellemi törekvők legyünk, és önfejlesztéssel töltsük az időt, ne pedig elfecséreljük a saját időnket. Volt egy fiatal, aki azt mondta, hogy többet tanult az elmúlt egy hétben, mint az eddigi összes tanulmánya során a közoktatásban. hát ez szerintem mindent elmond. Megmutatta, hogy nem szabad hagynunk, hogy beszippantson minket ez a modern világ, és mi kell állnunk a normális értéken mellett. Életre készítjük fel őket, nem csak ilyen gyakorlati ismeretekkel, az is fontos persze, hogy hogyan kell tüzet gyújtani, de akár a párválasztás kapcsán, akár azokkal a kérdésekkel, amivel fog találkozni az életben, mondjuk, hogy milyen hivatást válasszon, vagy hogy a rendet az életében hogyan alakítsa ki, és talán ezt hogyan vetítse ki a világra. Hát ilyen kérdésekkel nem foglalkoznak sajnos az iskolákban, mi erre is próbálunk választ adni.